Sziasztok, hűk és lejük, a mai videóban megint egy slime-os videóval jöttem nektek, amiben ezt tegnap láthattátok, de még jött még egy, amit már ezt vettem, és most ezt fogjuk kipróbálni. Hát akkor nézzük is. Ez már inkább ilyen jobb, mert most vettem. Vegyük is csak ki. Csak marad benne egy kicsike. Nagyon jó. A gyerekek, ez nagyon jó lett. Kicsikét feljebben verem a kamerát. Állítok. Acsát csak csipogtam. És még itt van. Ez, ami már kicsit azért keményebb. Sokat játszottam vele. És ezért lett keményebb. Hogyha tetszett ez a videó, lájkod és iratkozz fel. Pá, pá.